Sziasztok gyerekek! Biztos ti is hallottátok már azt a mondást, hogy egyik 19, a másik egy hiány 20. Gyerekkoromban szerencsen a nagyszüleimnél, meg édesapám rokonságánál hallottam ezt először, és akkor nem tudtam, hogy mit akarnak ezzel mondani. Mi az, hogy egyik 19, másik egy hiány 20. Tehát ez megfelel annak a másik mondásnak, hogy egyik kutya, másik ebb, de az nem annyira illik ide. Tehát tulajdonképpen akárhogy nézzük, a kettő között jelentős különbség nincs, sőt. És ez jutott eszembe, amikor megnéztem egy filmet, amit kaptam egy linket egy videó megosztóra, a BitChute-ra, és abban a filmben egy Illés Pátriárka nevezetű ortodox pap, pravoszláv ortodox pap Szentlélek elleni bűnnel vádolta a pápát, sőt már eleve nem is pápát mondott, hanem a hamis pápa Szentlélek elleni bűn, amiért szorgalmazta a Covid elleni oltást, ami sátáni, és a többi, és a többi, és a többi. És hát ez a mondás jutott eszembe, ugyanis az egyházaknak nem az a feladatuk, hogy állást foglaljanak egy gyógyszer, egy járvány és egy járványra adott gyógymódnak az ügyében. Az egyházaknak az a dolga, úgy a pravoszláv egyháznak, úgy a római katolikus egyháznak az lenne a dolga, hogy az embereket Istenhez vezesse, és szeretetre tanítsa, szeresd fele barátodat, mint te magad, és legfőképp Istent mindenek fölött. Erre kéne megtanítani az embereket. Egy világi, szekuláris témába, hogy egy járványra milyen gyógyszer találnak ki a gyógyszerészek, meg a szakemberek, abban az egyháznak nincsen mondani valója. Azt döntsék el a virológusok, döntsék el, szóljanak bele a politikusok, mert azoknak mindenbe szabad beleszólni, de az egyháznak semmi köze hozzá. Tehát egyik 19, a másik egy hiány 20. Semmi értelme, és Jézus nem annak örül, hogyha az egyik keresztény felekezet a másik keresztény felekezetnek a vezetőjét, hát a legsúlyosabb bűnnel, a Szentlélek elleni bűnnel vádolja, ami tulajdonképpen azt jelenti, mert ő a filmje elején hosszasan idézi, hogy mire mondta Jézus, amikor őt fölismerték, tudták, hogy ő Istentől jött, de mivel a hatalmukat féltették tőle, azért vádolták meg, hogy Belzebubbal űzi az ördögöt a megszállottakból. A pápa nem egy szakember, a pátriárka sem, hogy ő meg azt mondja, hogy az sátáni, az a vakcina. A csuda tudja, volt, akinek ártott, volt, akinek nem ártott. Nem látjuk át mi emberek ezekben az összefüggéseket, és felesleges lesátánozni, és felesleges persze érvelni mellette is a pápának. Hát ez jutott eszembe, sziasztok gyerekek!